nem falva, ez neked nem lehet. 115. 15, 617. Mindjárt kiírja, nemesen 46 óra nekem. De még előbb haza kell érni. Ez még pont jó, mert a nemes, mit tudom én, 40 vagy 50 órát úgy nem küldi el. Akkor minden 48 óra, 25 perc, 20 percet nem. Igen, van egy ilyen hatás. Szépen. Olyan, már próbáltam világvéget. Szépen. Ezért nem tudtam mélységét foglalni, amíg nem lehet egy falon eljut. Itt én most figyelj, találtam egy olyan falut, egy ilyen barbár falut, tehát valaki elhagyta, 2000 pontos itt van mellettem. 108-583, jó, de hát ahhoz haza kéne. 108-583.